Május utolsó vasárnapján sem volt csendes a Simegi főutca. Délelőtt látványos keretek között érkezett a városba az olimpiai láng, mely arra hívta fel a figyelmet, hogy Győr városában hamarosan megrendezésre kerül az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztivál. Győrnek a több sportágat magába foglaló nemzetközi esemény megrendezési jogát még 2012-ben ítélte oda Rómában az Európai Olimpiai Bizottság. Nagyon büszkék vagyunk Győr városában arra, hogy nyáron indítjuk az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztivált, hogy az ország első olimpiai eseményét mi rendezhetjük meg. Egy nagyszabású nyitó rendezvénnyel kezdődik, amire természetesen nagy örömmel várjuk a sümegieket is. Az ünnepélyes fogadtatás után a Dunántúli megyeszékhelyről az ország különböző pontjaiba juttatják el a lángot. Győr város polgármestere, Borkai Zsolt úr szerdán hozta el az olimpiai lángot Rómából. Nagyon büszkék vagyunk erre, és tegnap indult országos turnéjára az EIOF láng, és több állomáson is áthaladunk, így Sümeg városán is, és nagyon örülünk annak, hogy Sümeg vállalta, hogy részt vesz ezen a fáklyafutáson, és természetesen nagyon örülnek a lakosok ennek a lehetőségnek, és mindenki örömmel csatlakozik az eseményhez. Nagyon nagy öröm üdvözölni ezt a lángot itt városunkban, Sümegen. Győrben lesz majd július végén ez a nagyszerű rendezvény, és én innen szeretném gratulálni Győr városának is, és természetesen Borkai Zsolt polgármester úrnak is. És itt Sümegen azért is nagyon nagy öröm nekünk, mert valóban nagyon sok tehetséges ifjú sportolónk van. A köszöntő után Sümeg első embere az olimpiai lángot a sportolóknak adta át, akik felváltva futottak végig a fáklyával Kossuth utcán. A szervezők olyan sportembereket kerestek erre az eseményre, akik teljesítményükkel rendszeresen öregbítik városuk hírét. Hatalmas nagy megtiszteltetés volt. Örülök, hogy e közé a hat ember közé választhattak engem, akik az olimpiai lánggal futhatnak, és ez szerintem Sümegváros számára is egy hatalmas nagy jelentőséggel bíró program volt, esemény volt, ugyanis a sport az, amivel ezt a város sikeressé és híressé lehet tenni. A futók az operatőröket is futásra kényszerítették, elérve ezzel a sportolás népszerűsítését. Hugo, a fesztivál kabalája pedig a legkisebbek szívét ejtette rabul.